Sziasztok, Eszény Tamás vagyok, ez a második videóm. Az előző videómban elmeséltem, hogy mi történt első tavaly előtti halasnapomon, és most el akarom történni, mi történt a második halasnapomon, azaz a tavalyi halasnapon. Szóval kezdjünk is bele. Ugye a tavalyi halasnap már viszonylag gyengébb volt, tehát nem voltak olyan esetek, hogy akkor én most elkezdtem volna ufókat magyarázni, vagy bűvészt fejelgetni. Tavalyi halasnap az olyan volt, hogy ugye már ottan baráti társasággal mentünk, tehát ilyen 5-6 fős csoportba mentünk le a halasnapokra. Ugye akkor tavaly már kim voltam mind a 3 napon, ugye azt kell tudni. Első nap olyan lightos volt, haverok se piáltak be annyira, én se. Viszont a második nap, a második napról tudnék mesélni, és fogok is. Szóval, a második nap az úgy történt, hogy elmentünk, ugye ezzel a társasággal. De az a lényeg, hogy már nem is tudom miért, én meg a csapatból az egyik gyerek valahova elmentünk, azt hiszem boltba, én már nem emlékszem. De az a lényeg, hogy a másik csapatnak a másik fele viszont azt hitte, hogy mi eltűntünk, és akkor írtak Facebookon, hogy 10 percünk van visszamenni a kilátózni, megkeresnek, agyonvernek minket. Hát ugye azt kell tudni, hogy én se voltam jó hangulatban, az egy gyerek se, ugye a haverom se, és akkor azt hitték, gondolom, hogy hülyeséget akarunk csinálni, na mindegy. Jó, rendben van, elindultunk visszafele, mondom, te jó Isten, mondom, ezek tényleg jönnek, és akkor... Na, elindultunk visszafele. Hát ugye azt kell tudni a gyerektől, hogy kicsit lassú, tehát be van lassulva a gyerek, tehát semmi olyat nem csinál, tehát szerintem gondoljátok mire értem, tehát nem csinál semmi olyat, viszont alapból lassú a gyerek. Tehát annyit lehetett látni, hogy elhagytam a tömegbe. Visszaértem ugye a kilátózni, ugye ők meg ott voltak. Mondom, várjatok meg, mondom, fél perc, mondom, bemegyek pisileg, tehát bementem a mosdóba. És akkor tényleg fél perc se volt. Kimegyek, eltűnt mindenki. Na mondom, nagyon fasza, mondom, írok mondom mindenkinek, vagy pedig felhívom őket, de mire ez megesetett volna, hogy én hívok, vagy írok nekik Facebookon, addigra senkinek nem volt működőképes telefonja, tehát vagy lemerült, vagy netje nem volt, vagy pénz nem volt a telefonján, tehát ilyen egyéb okok miatt. Ugye egyedül, tehát így jó volt este, hogy így egyedül nekem volt a csapatban működőképes telefonom, és én voltam ott egyedül. Na jó, rendben van, elkezdtem ott sétálgatni a kilátónál. Mondom, jó van, leülök, mondom, én nem tudom, mondom, hát visszajönnek ide, hát eszébe jut, hogy én lemaradtam. Ülök, egyszer csak megjelenik a gyerek, akit lehagytam a tömegbe, úgy remeg, reszket, mint nem tudom, tehát így jön, és akkor, Tomika, baj van, mondom, mi történt már? Azt mondja, én azt hiszem megöltem 2 embert. Na mondom, nekem már csak esznyázott a halasnapra, mondom, hogy te megöljél 2 embert. Mondom, gyerünk vissza, nézzük meg, mondom, hogy ott vannak-e még. Hát ugye visszamentünk a helyszínre, nem tudjuk, és én nem tudom, tehát ő azt állította, hogy ott történt ez a verekedés, de én nem láttam semmi nyomát, tehát nem volt ott senki már. Mondom, nyugodjál meg, semmi baj, mondom, látod, semmi bajuk nincsen. Hát ugye még akkor a gyerek túlaggódta a dolgot, tehát úristen, mi van, hogyha hullakocsi vitt el, tehát ilyen mondatok hangzottak el a szájából. Mondom, nyugodjál meg, mondom, inkább azt mondd meg, hogy hol van öcséd. Mondom, inkább azt mondd meg, hol van öcséd. Hát ő azt nem tudja. Na mondom, nagyon jó. Mondom, akkor keressük meg. Keressük, mondom, még mindig nem látod öcsédet. Hát már vagy egy óra hosszája ott ül a barátkozóba, az ugye egy vendéglátó, egy büfé. Hát ez egy büfé a parton. És akkor teszem hozzá azt, hogy megkérdeztem tőle, fél óra hosszát kerestük, és egy óra hosszája ülöttem, tehát igen. De akkor volt az, hogy oda mentünk, megfogtam havernak a kezét, ráadtam öcsének a vállára, mondom, bilincset adjak, mondom, összebilincseljek titeket, vagy mondom, nem hagyjátok el egymást. Azt mondták, nem. Mondom, jó, én nekem fel kell mennem sétálni. Ugye volt még nálam fél üveg vermut, meg azt hiszem 2 doboz sör talán. Na, felmentem, mire ugye felértem ugye a 33-as úthoz, addigra megittem a sört is, meg a vermutot is. Ugye még volt nálam 2 energittal, azt is benyakoltam, és akkor sétálgattam, tehát nem az, hogy unatkoztam, csak ugye kicsit felidegáltak ezek az sztorik, hogy ugye elhagytuk egymást, na mindegy. Ugye unatkoztam, sétáltam, tehát konkrétan 3-szor elsétáltam a Tesco-tól a Lidlig, ugye aki járt már Füreden, azt tudja, ezért ez nem kis távolság, de vagy 3-4-szer biztos, hogy megtettem ezt a távot. És akkor meguntam, ugye elkezdtem Facebookozni, leültem, beálmosodtam, hát ugye majdnem elaludtam. Ezt írja ismerősöm, hogy ugye én is itt már részegebb voltam, tehát itt már volt a fejembe. És akkor írja ismerősöm, hogy menjek már hozzájuk aludni, azt mondja, ne kínlódjak már ott fent. Még valami bajom lesz, mondom, jó, rendben megyek. Na ugye
Ilyenkor volt az, hogy feltoltam a napszemüveget, hajnali 1 óra, 2 óra körül. Bekapcsoltam Hooligans-től a paradicsomot, mert ugye a parton azt hallottam utoljára, és mentem. És azt kell tudni, hogy Füreden fenn a postánál kiesett a cigi a zsebemből, és így kiborult az út közepére, tehát így elkezdtem út közepén szedegetni a cigit. Ebből csak az a plán, hogy reggelre ilyen ekkora csik méretű cigeim voltak, mivel úgy kiszóródott belőle a dohány, na mindegy. És ugye napszemüveg még mindig rajtam volt, ez nem tudatosult bennem, és akkor írok ismerősömre, mondom, hol vagy. Szóval már megyek, mondom, akkor te vagy azzal a fénnyel, hát ugye a biciklin a lámpa. Akkor te vagy azzal a fénnyel, azt mondja, igen. Jó, rendben, oda megyek. Mondom, baj van. Megkérdő, hogy mi. Hát én nem látok. És akkor így megmondta, hogy jó van, hogyha levennéd a napszemüveget. Én megfogom, hogy feltolom. Ja, mondom, tényleg. Azt így visszatoltam azzal a lendülettel. Ez volt a tavalyi halasnapnak a második napja. Ugye, azt kellett tudni, hogy ezután a nap, tehát a harmadik napon, vagy a harmadik napon volt, valahogy így volt, tehát még akkoriban sportoltam, ugye taekwondóztam, és ugye volt egy bemutatóm, tehát az a bemutató, tehát nagyrészt a haveri társaságból állt a taekwondo csapat, és akkor így full másnaposan mindenki felállt a színpadra, hát mondanom se kell, nem lett valami jó bemutató. De mindegy, a harmadik nap az már megint úgy lájtosan telt, tehát nem volt az, hogy senki nem tűnt el, senki nem rúgott be, senki nem ölt meg senkit, tehát az már ilyen lazábban telt. Viszont ugye úgy emlékeztem, hogy a idei halasnapon nem történt semmi. Hát magán a halasnapon nem is, viszont mi haverokkal csináltunk egy ilyen úgymond előhalasnapot, tehát péntek este kezdődött a halasnap, mi csütörtök este lejöttünk ide hozzánk, vettünk sört, és akkor így elkezdtünk kiszogatni. És amikor már kicsit részegebbek voltunk, csináltunk egy videót, és a következő videóban majd ezt fogom nektek megmutatni. Igazság szerint én nem nagyon akartam ezt felrakni, azt a videót, viszont haverom még csak rávettek, hogy na akkor csak rakjam már fel. Hát ugye ez a videó én azt hittem már nem is létezik, tehát én úgy voltam vele, hogy haverom kitörölte, és tegnap jött le hozzám, hogy na rakjam már fel ezt is, tehát még ez megvan, itt van, létezik. Úgyhogy a következő videóban azt fogom nektek megmutatni. Köszönöm a figyelmet, ha tetszett a videóm, lájkolj, vagy iratkozz fel. Sziasztok!